Egy kedves nézőink, most leközvetítjük a Sör című filmet. Írta Bor. Rendezte Sör. Magyar hangja Bor. És most Csicsiék. Yes, I am. De jó ez a... Yes, we are. Fotóztak csukott szemmel. Látszik róla a felvétel. De nem nyíltak ki a szemeim, mert én vagyok a 2 hónapos kismacska. 2 napos. Na, visszatérve. Nem sokat látok, de mindegy. Jeleket ad menekül. Jaj, Hol jeleket ad, nem? na, jelez vissza. Kigyulladt a gatyája. Elújtottam. Most szakítottam, figyelj. Ezt beissza. 3 hosszú, 3 rövid, 3 hosszú. SOS. Hány ki vagy? Gyere föl, buli van! Hát én már ki vagyok. Gyere föl, buli van! Jó. Nehogy valami szaktív. Van egy kis pesgőnk! Na, hogy ide hívjatok a szaktív. Tanulj meg! Csinálj! Hogy? Kicsi. Na. Akkor Egyébként, én amikor kicsi voltam, beültem a bokorba, 2 hétig ki nem jöttem, megfogadtam, hogy addig ki nem jövök, amíg nem tudok fütyülni. Hát 3 hét letett, de kijöttem. És nem tudtam fütyülni. István, hát nem vittél magaddal. De. Menj a picsába a fényeddel! Tudom, hogy kell művelet, meg így is lehet, meg így is lehet. Tudom, hogy kell így elmérték, de Én már nem tudok mindjárt. Tudtok ki? Apám például minden ujját tud. 1 új, 2, 3, 4, 5, 8, 10,